Peter. Örülök, hogy lehetővé tette azt, hogy interjút készíthessünk a Rishikeshi Yoga Ashramban. Pranam Gurudeva, thank you very much for giving this opportunity to make an interview in Rishikesh in Yoga Ashram. Welcome it always, because this is your home, and we are very happy if you come in more and more times, and also with other persons too. Nagyon szívesen, mert szeretettel köszöntünk téged itt, és hogyha másokat hozol, akkor őket is nagyon szívesen látjuk. Kérem, mondja el, hogy az ön iskolája melyik ősi joga ágat képviseli. Please, could you tell us which yoga school, which traditional yoga school your school belong to? I learned always in the traditional yoga school and traditional system. Én mindig a tradicionális yoga rendszert követtem és iskolában tanultam. This means I learned through the sacred shastra, the sacred scripture. Ez azt jelenti, hogy a szent iratokat tanulmányoztam mindig is. I learned from my Gurudev the Patanjali yoga tradition. A Gurudévámtól a Patanjali yoga rendszert tanultam. At the same time I learned the Vyayama learning, who is connected with the Hatha yoga and Tantra itself. Ugyanakkor a Vyayamot is gyakoroltam, és tanultam, ami pedig a Hatha jogával és a Tantrával áll kapcsolatban. I learned directly from the late Dhirendra Brahmachari. Ezt pedig a már eltávozott Dhirendra Brahmacharitól tanultam. But the first krama of Vyayama I learned in my life was in 1976 from the hands of my Gurudev. Az első krámát 1976-ban a Gurudévámtól tanultam. And this is the reason when I met the school of Dhirendra Brahmachari in Delhi in 78, immediately I want to join. Ez volt az oka annak, hogy amikor 1978-ban Delhiben megláttam Dhirendra Brahmacharinak az iskoláját, Vyayam iskoláját, akkor egyből csatlakozni akartam. I learned also the Vedanta philosophy by the hands of my Gurudev and at the feet of Swami Krishnananda Saraswati, who was direct disciple of Swami Shivananda. A Vedanta filozófiát is a Gurudévámtól tanultam, valamint Swami Krishnanandától, aki pedig közvetlen tanítványa volt Swami Shivanandának. The other disciplines I learned from a particular vidyas, like an example, the Bhagavad Gita with Swami Vedavyasananda Saraswati. Más tudományokat vagy vidyákat, például a Bhagavad Gitát, az Swami Vedavyasananda Saraswati. Vedavyasananda Saraswatitól tanultam. And I also learned deeply the Nada Yoga, the yoga of vibration, from the hands of Swami Nada Brahmananda Saraswati, who was also direct disciple of Swami Shivananda. Valamint a Nada jogának a tudományát Swami Nada Brahmanandától tanultam, aki szintén Swami Shivanandának volt a tanítványa. Mostly 90% of my Upa gurus come from the Shivananda's lineage.
90%-a az upa guruimnak a Sivananda tradícióból származnak. Except Dhirendra Brahmachari, who teach me Vyayamat, really the method of Vyayama I follow was inspired by him. Kivéve a Dhirendra Brahmachari által tanított Vyayamot, ami egy teljesen más rendszert követ. And Swami Tilak teach me the Brahma Vidya, a science. Swami Tilak pedig a Brahma Vidyát, tudományát tanította nekem. The Tantra Vidya I learned from the Abhinavagupta tradition. A Tantra Vidyát pedig az Abhinavagupta tradíció szerint tanultam. It come from the hands of Swami Shankaratilaka Saraswati. Ami pedig Swami Shankaratilaka Saraswatitól származik. The school of philosophy, the doctrine is Advaita Vedanta. A filozófiai iskola, vagyis a doktrína, azaz Advaita Vedanta, with colored by the devotional touch of the Hanuman Bhakta of the Ramananda tradition. amin ki van színezve azzal a bakta vonallal, ami pedig a Ramananda tradíciótól származik. Which gave us the inspiration of Hanuman. Ami a Hanumani inspirációt adja át nekünk. For that, the name in the end of the school of yoga and Vedanta we follow is called Smarta tradition. Tehát így végül úgy tudnánk összefoglalni, hogy a joga iskola és a tradíció, ahonnan származunk, ez a Smarta tradíció. Köszönöm. Úgy tudom, hogy ön egy guruvonalat is képvisel. Mesélne erről? Thank you very much. I also know that you are part of a Guru lineage, Guru Parampara. Could you please tell us about this Guru Parampara? My Guru Parampara coming from Adi Shankaracharya, A Guru Parampara Adi Shankaracharyától származik, who is the Smarta tradition, aki szintén a Smarta tradíció and is connected with Swami Tilak Paramahansa, who is my Brahma Vidya Guru. Ehhez a tradícióhoz tartozik Swami Tilak is, aki a Brahma Vidya Gurum. And connected with Swami Shivananda through Swami Vishnudevananda Saraswati. Akikhez tartozik szintén Swami Vishnudevananda a Shivananda oldalról. Swami Vishnudevananda was Diksha Guru. Swami Vishnudevananda volt a Diksha Guru. And my Parampara is connected lately with the Ramananda Sampradaya. Az én guru vonalom finoman kapcsolódik a Ramananda vonalhoz is. Because the Guru Deva of Swami Tilak was Baba Bhajaranga Das. Mert Swami Tilaknak a guruja Baba Bhajaranga Das volt. Who was Prema Guru of Swami Tilak. Aki pedig a Prema guruja volt Swami Tilaknak. And he was Ramanandi. Ő Ramanandi volt. And there are many other Upagurus in my Parampara. Több más upaguru is található az én guru paramparámban. And Upagurus, they are like family gurus. Az upaguru azt jelenti, hogy guruk családja, akiktől tanultam. It's necessary to contemplate the Guru Parampara like a big family. A guru paramparára úgy kell tekintenünk, mint egy nagy családra. Who you are connected directly from your Brahma Vidya Guru, like he is your father. Akikhez a Brahma Vidya Gurudon keresztül kapcsolódsz, aki nem más, mint hogyha az apád lenne. And the other Upagurus who give you dikshas or teach you doctrines, they are like an uncle, cousins, etc. A többi guruk, az upaguruk pedig olyanok, mint a nagybácsi, az unokatestvér,
ők a guru család részei. And definitely my parampara is rooted in Advaita Vedanta, but we have a big family of among the Ramanandis. A guru paramparámnak a gyökere az az Advaita Vedantában található, mégis a guruk közt találhatók Ramanandik is. For that, both families, they give us the best of them. Így ez a két család a legjobbat adja nekünk, And invited us to be much better. és arra ösztökél bennünket, hogy jobbak legyünk. Az elmúlt hetekben megtapasztalhattuk a Gangesban való rituális fürdés mélyen tisztító hatását. Kérem, beszéljen ennek jelentőségéről. These days we have experienced the purifying effects of the sacred bath in the Ganges. Could you please tell us the significance of taking a sacred bath and in the Ganges? Water is the vehicle of life. A víz az életnek a járműve. And we are linked with the water from our bodies and from the mind too. Kapcsolatban vagyunk a vízzel, mert a testünk nagy része is víz, és az elménk is. Not only we need the water for live, we need the water for exist also in a mental conception of existence. Nem csak az életben maradáshoz kell a víz, hanem egyszerűen a mentális funkciókhoz is szükségünk van a vízre. All traditions, they link the idea of water and take bath in the rivers like one special moment for to be purified from sins or from karmas. Minden tradíció kapcsolatban áll valamilyen formában a vízzel és a folyókkal, mikor egy bizonyos ponton vagy azért merülünk a vízbe, mert meg szeretnénk tisztulni a bűneinktől, vagy a karmáinktól. And in Asia, and in particularly in the India tradition, without to take bath in the rivers, the religiosity is not possible to start and to follow and to end. Ázsiában, főleg ezen a részen, a vízbe merítkezés nélkül egyszerűen nem is képzelhető el, hogy elkezdjük, vagy folytassuk, vagy befejezzük az utunkat. Our spirituality start when we take the sacred bath after we embrace Dharma. A spirituális útunk úgy kezdődik, hogy lemerülünk a vízbe, és aztán magunkhoz öleljük a dharmát. And continuously we maintain our Dharma in different period of the years and in our life. Take it sacred snanam, sacred bath. És a gyakorlásaink folyamán is bizonyos pontokon, bizonyos alkalmakkor és rendszerességgel vízbe merülünk, hogy fenntartjuk, felfrissítsük, megújítsuk a And after, when the time of life in this existence is over, the sacred ashes of our burning body, they are offered to the river. És amikor ebben az életben az útunk véget ért, akkor az elhamvasztott testünk porait is a vízhez juttatjuk vissza. This is very important because we don't offer our ashes to the earth or to the air. We offer to the sacred waters in the sacred rivers. Ez nagyon fontos, mert a hamvakat nem engedjük el a levegőbe, vagy nem földeljük el, hanem a vízhez, a szent vízhez juttatjuk vissza. This is the reason the devotees carry the sacred vibhuti, the ashes of his relative, carry to here, and they offer it through a beautiful ceremony in the river. Ezért történik meg az, hogy sok ember az elhamvasztott szeretteiket elhozzák ide, és itt engedik vissza a szent vízbe ezeket a hamvakat. And when we get monk dikshas, monk initiations, they are completely necessary to take the path in the river like a rebirthing, a completely recondition and redirection of our lives.
amikor szerzetesi beavatásban részesülünk, akkor elengedhetetlen, hogy egy teljes elmerülést végezzünk, hiszen ez egy új életszakasz, egy újjászületés történik. The water is connected with our system, central nervous system. A víz a központi idegrendszerünkkel is kapcsolatban áll. And we believe in Shakti, we believe in the divine power. Hiszünk a Shaktiban, az isteni erőben. For that, all the persons who take a bath in the sacred rivers with their real ceremonies and mantras, they start to feel this kind of changes start to operate in them. Azok, akik lemerülnek ebben a szent vízben, elkezdik érezni ezt az átalakulást, ezt a nagy változást, ami bennük ez beindított. For that, beyond any kind of theories, this purity affected the life of the person who have the great opportunity to take a bath in the sacred river, and mostly in the Ganga, and mostly in a sacred place like Rishikesh. Ezért a teórián túl egyszerűen az, aki lemerül a vízbe, érzi ennek a jótékony hatását, és hát arról nem is beszélve, hogyha egy szent helyen, egy szent folyóban, tehát a Gangesben, és például Rishikeshben teszi ezt meg. And also it's important to understand the energy of all the yogis and monks and enlightenment ones among centuries. They take a bath in a special place. For that, all this Shakti remain in this environment. For that, we get the benefit to take a bath in this tirthas, in this sacred place, in this sacred river. Mindazok a szentek, akik itt végeztek szadanát, és itt éltek, itt merítkeztek vízbe nap mint nap, ők a saktiukat itt hagyták maguk után, amiből mi most előnyt kovácsolunk, ebben az erőtérben fürödhetünk meg. Ez az egyik legfontosabb jelentősége, hogy itt és ilyen szent helyen fürdőzhetünk. Was a honor to suggest you to take this pavitra and socham in the opportunity of the yoga, the Ganga yoga, the yoga of sacred bath in the Ganges. Ez egy nagy megtiszteltetés számodra, hogy ebben a pavitrában és szócsamban részt vehettél, tehát egy ilyen szent helyen, szent folyóban fürödhettél meg. Because the practice of Ganga yoga is unique. Practice is necessary to stay close to the Ganga. Ez a Ganga yoga, a Gangesnek a jogája, ez egyedi, és ez itt végezhető el csak. If you are not here, this yoga is not possible to practice. Ha nem vagy itt, akkor ezt lehetetlenség But that gyakorolni. coming and coming more times and renewal your Ganga yoga practice. Úgyhogy gyere, és térj majd vissza, hogy ezt a gyakorlást, ezt felélénkítsd. Igen, ezt mindannyian éreztük, hogy hatalmas tisztító ereje van ezeknek a fürdőknek. Yes, we have felt this great energy that this sacred bath gave us these days. És mindannyiunk gyakorlásának adhat egy óriási lendületet. And it gave to our practice a big push and a great energy. Ellátogattunk egy ősi barlangba, mely mindannyiunkra igen mély hatással volt. Beszélne erről, ennek a barlangnak a jelentőségéről? A few days ago we went to a sacred cave which left a great impression on all of us. Could you please tell us about this cave and the importance of this cave? You was suggested to do sadhana in the Vashishta Guha place. A javaslatom szerint Vasista Guha barlangjába mentetek el. This place is one of the reverential place in this area of Uttarakhand. Uttarakhandnak ez egy nagyon nagy becsben és tiszteletben tartott helye. And the traditions say
Vasista Rishi was a great, one of the more greatest rishis. It means yoga archons. Azt mondja a tradíció, hogy Vasista Rishi az egyik legnagyszerűbb bölcs és legnagyobb rishi volt. He do his highest sadhana there, and also in this place he teach Sri Rama the yoga and Vedanta. Azt mondja a hagyomány, hogy Vasista Rishi itt tanította Rámának a jogát és a Vedantát. And these wonderful teachings now, they are collected in the Ramayana of Valmiki, and the name is Yoga Vasista. Ezeket a tanításokat a Valmikinek a Rámajánájában találhatjuk meg, és az a rész, ami erre vonatkozik, ez a Yoga Vasista. For that, to meditate it in this place of Vasista, we was immersed in the vibrations of his meditations and samadhi, like many other saints. They meditated, also Swami Tilak meditated in this cave, and Swami Shivananda itself too. Mi pedig elmerültünk abba a tudásba, ami abban a barlangban történt, ahogy a tudást átadta az egyik szent a másiknak, valamint mindazok a meditációk, amiket nem csak maga a rishi, hanem egyéb szentek, mint például Swami Tilak, Swami Shivananda is végzett ebben a barlangban. And I was honored to live inside of this cave in the 70s when there was a law to stay inside of the cave and live what the cave was not like now. No? Nagy tiszteletemre szolgált, hogy a 70-es években egy ideig ebben a barlangban élhettem, akkor teljesen másképp nézett ki ez a hely, valamint teljesen más szabályok vonatkoztak rá. Because I was conducted to this cave to do retreat inside of the cave for close to 4 weeks through the blessings of Swami Nijananda Saraswati. A Swami Nijananda Saraswatinak az áldása eredményeként ő küldött engem oda, hogy körülbelül 4 héten keresztül végezzek ott sadhanát. I was secluded in this cave for close to 4 weeks, and I do a strong sadhana with a lot of regulations who changed completely my consciousness. 4 héten keresztül elég kemény szabályok szerint kellett élnem, és ez az erős sadhana, amit ott végeztem, teljesen megváltoztatta a tudatomat. Now the organization of the cave they are changed, and the ashrama they are growing, who take care of the cave. But to have the opportunity to meditate in the cave is so highest. Ugye most már a barlang is egy picit másképpen néz ki, valamint van egy ashram körülötte, ami vigyázza, rendben tartja ezt a barlangot, de mégis ezek az erők, amiket ott tapasztalunk, ezek mind a mai napig jelen vannak. And in one way, the yogis, we want to be good vibration hunters. For that, to get the opportunity to join with the good vibrations, we don't want to miss the opportunity. For that, we want to do. Mi jogik olyanok vagyunk, mint a jó vibrációknak a keresői, vadászai, úgyhogy mindig azokat a helyeket keressük, ahol ezekből a jó rezgésekben részesülhetünk. And also they take the bath there. És hát persze a szent fürdőzés ott, az is nagyon because fontos. thousands of yogi, they take a bath there. Ezernyi jogi fürdött meg ott azon a helyen. That all the environment in Vasista Guha is sacred. Vasista Guhának az egész környezete nagy szent energiákkal van. I'm sure the next time when you come back and you take the bath there, you feel with more intensity than now, because your 3 bodies, they know now what is this Shakti coming from this place.
Biztos vagyok benne, hogy amikor legközelebb visszatérsz, és újból fürdőt veszel ott, és ott meditálsz, akkor a három tested az már tudni fogja, sokkal tudatosabban fogja tudni és érezni ezeket az erőket. Igen, ez így van. Hatalmas energiarezgést éreztünk, és mindenki átlényegült azon a helyen, és egy magasabb rezgésszintre emelkedett. We have felt this, and also our own vibration was higher than usual. We felt that we are not ourselves, or a better self of ourselves. This is the alienation of the chakra with a tirtha. Ez a fajta egybeállása a csakráknak és a tirtáknak. Nagyon köszönöm, Guruji, a beszélgetést, és a végén mit üzenne a magyar joga gyakorlóknak? Thank you very much for the interview, and finally I would like to ask you what's your message for the yoga practitioners in Hungary or in all over the world? Hungarians, they show me his highest devotion and capacity to practice the real traditional yoga. A magyarok megmutatták nekem, hogy milyen odaadással és milyen tisztasággal tudják gyakorolni a tradicionális jogát. This is not my subjective feeling. I think it's objective experience of any teacher who teach in Hungary seriously. The Hungarians, they are very serious and deep devotees. Ez nem csak az én saját véleményem, hanem úgy gondolom, hogy aki komolyabban és hosszabb ideig tanított Magyarországon, ugyanezen a véleményen van, hogy a magyarok nagy odaadással és teljes őszintességgel gyakorolnak. In fact, I don't feel the Hungarians, Westerners or Europeans, when I teach is Dharma to them, I see in the heart of them this flame coming from Asia, for that they are completely alienated with the Dharma teachers like the Asian spirituality. Sőt, amikor a magyaroknak tanítok, akkor nem látom ezt a különbséget a keleti és a nyugati ember között, hanem úgy látom, mintha a szívükben ez az ázsiai láng égne. For that, my message to the Hungarians, yogis and yoginis, is never stop in your path when you find a difficulties. Tehát az üzenetem a magyar gyakorlóknak az, hogy amikor nehézségbe ütköztök, akkor se adjátok fel a gyakorlást. And before any obstacles or difficulties, stop, breathe and contemplate the solution, but never left the path. Ha valamilyen nehézségbe ütköztök, akkor álljatok meg, lélegezzetek, gondoljátok végig, mi a következő lépés, de soha ne hagyjátok abba a gyakorlást. Because there are a big future for the spirituality through the realization and enlightenment of the Hungarians. Mert nagy jövő előtt áll a magyaroknak a realizációja, és ehhez kitartás kell. I want to talk sincerely always about these topics. I think the spiritual Dharma have one important possibility to be rescued from the darkness through the learning of the Hungarians. Őszintén úgy gondolom, hogy a spirituális dharmának a megmentése, átmentése nagyon fontos kezekben van a magyaroknál. Practice, study and discipline is the formula of good successful. A siker formulája az a tanulás, Practice, study gyakorlás and discipline. és az önfegyelem. For that these three things, they are inside of the nature of the Hungarians. És ez a három dolog, ez a magyarok természetében megtalálható. Köszönjük, Guruji, végtelen felénk áradó szeretetét. Thank you very much, Gurudeva, for your love that emanates from you towards us. Ashirvad
to Peter, to your family, and to my family, Hungarian family. Ásirat, ez az áldás Péternek, a családodnak és a magyaroknak. Thank you.